Bréko gyerekek, nősikai. Gyerekek, ha a múltkorira azt mondtuk, hogy a sokkoló labda az jó volt, meg durva, ezt szerintem szorozzátok be 10-zel. 10? 100-zal? Kb. Sziasztok! Itt van Barni ismét, igen. Hozzá is felvettünk egy videót, leírásban benne van a link. Az is jó pofa lesz, és nézzétek meg mindenképp. Fú, gyerekek, erről nem szeretnék sokat beszélni, mert nyilván az lesz az értelme, hogy ezt lássátok. Be akarjuk mutatni a segédeszköz. Itt valami pornófilmbe jönnek. Most gondolj bele, hallod? Ebből ki mit szűr le? Húzótágító. Ez mondjuk Barnier. Ez az enyém. Vagy gyerek, így befele lesz, így, igen. Így. Én nem ismerem ki magam. Gyerekek, annyit kell erről tudni, és tényleg belecsapunk, nem szeretnénk sokat pofázni, hogy ilyet én még magyar csatornán nem láttam. Külföldön láttam egy-kettőt, és az is tetszett, és rendeltem eBay-ről ilyen cuccot, hogy Barnival ezt kipróbáljuk. A lényeg, hogy ezt berakjuk a szánkba, látszódni fog, hogy ez ilyen elég... Na jó, meg kell rakni. Készül. De kecélő vagyok. Azt a kőre. Kurva jó! Na lényeg az, hogy ilyen beszélni is nem has. És a lényeg az... Lehet beszélni? Folyik a nyálam. Igen, nagyon folyik a nyálam, meg szorít, meg háj. Na mindegy, el akarunk enni. Nem tudok nyelni. Gyerekek, ebben nem lehet nyelni, nem tud semmit csinálni. A lényeg, hogy ebbe fogunk kipróbálni cuccokat, úgy kell elképzelni, és utána bele is csapunk. Lesz lufi fújástól kezdve, almaevés, egy-egy csomag rágó. Elvileg megpróbáljuk a Cola Mentos hülyeséget is ebbe. Csacsi csapi faszízét, challenge-et is. Gyerekek, ebbe a videóba minden van itt. Tudod, van az a hülyeség. Ebbe a videóban minden lesz. Sőt, még bugyborákolni is fogunk lufi izéket. Úgyhogy csapjunk bele. Na jó. Elkezdjük. Srácok, támadt egy ötletem. Ha lenne ötletetek, hogy csináljunk még egy részt, esetleg írjátok meg kommentbe, hogy miket próbáljunk meg csinálni, így, mint hogy lufi fújás, stb. Vagy milyen ételeket próbáljunk ki. Na jó, csapjunk bele. Együnk ciszet. Ciszet? Cisz. Én nem tudod kimondani. Cisz. Együnk cisz. Megélek? Jöjjön. Nem tudom számra tartani. Na szóval. Mindenkinek különi kóstoló videó. Hallnál, jó? Megpróbálunk hújni hüverékat. Na, ezt tudjátok, hogy... Néj! Figyelj! Adjál a hangot ki. Sikít, mint egy tornoztál. Nem tudod. Tanács. Nincs önne? Jaj! Adzi! Ez csaló, geci. Csaló, geci. Mit csalás erre? Milyen kódot használsz? Látszik? Ha!
Hoppá. Van egy csomag rágónk. Cheers! A lényeg az, hogy levesszük mind a 10 darabat. Nem? Azt mondja. Na jó, figyelj, nézd, 2. De nem lehet rágni. És ez még csak 2. Cseréltünk cuccot. Mármint újat, nem egy másik. Szia, ja. Egészségedre. Ez nem? Nagyon nehéz gyerekek. A kicsit kanalra fordítás volt. Félelmetes. A kicsit el kell kamerra kell fordítani az egészet. Nagyon nehéz korrigálni a nyelved a szádat, hogy tudod, de hogy... Minden napra egy álma, és a doktor távol tartva. Mondd ki a nevet, az enyémet. Ja. What? Nem tudsz hátulni. Sorry. Nagyon szép, ez nem hallani. Ez nem egy. Jó! Jó, elég lesz, öcsém. Fél másodperc őszinte beszélgetés. Ki kell venned a szádból, mert nem tudsz nyelni, és kurvára fáj. Úgy széttágítja a szádatom. Nekem volt fogszabályzom, akkor volt így kitágítva az egész. Akkor is. Csak úgy mondom. Csak úgy mondom a szarvat. Csak úgy mondom. Na jó, gyerekek, még van kb. 2 dolog, amit ki tudnánk próbálni. Ilyen cukorka az egyik majd, ami ilyen puffasztott, ezt töpködjük a szánkba, meg mit tudom én. Illetve, amit még terveztünk és meg akarjuk próbálni, az egy kicsi kóla a szánkba, és beledobunk egy mentos cukorkát. Ezt a végére hagyva. Jó, próbáljuk meg! Ez se látod sok élelmiszert, mi? Ne, ez ne. Gyerekek, Szagról itt. hát de... Ez nem kaja, ez nem kaja. Hát csak is már öld a szádja. Hát nincs is rakni. Én kettőnyi vagyok. Te ezt a szétrágod? Mit csinál? Én nem akarom megenni. Az jó. Jó. 1, 2, 3. 4. 5. Nagyon szavazott, ha? Elöntünk a táva egy kicsi kórát, és megnézzük, hogy ha eldobjuk a mentaszt. Támadom, megharapott. Szerinted valami fog történni? Dolgos. Mi bajom van ennek is? Meghívletek az élelmiszerek, ugye? Nem, van egy kis, tökre látszódik, figyelj, ha? Egyet dobjunk bele? Hát egy nézzük meg, jön. Ennyire, ettől annak ki a YouTube-on az emberek. De lenne még egy 4-5. Hát ez lövök úgy. Utána hogy őrül vagy benne a szám. Miért van benne a számban? De hogy pezeg? Ja. Ezért. Hát tudom. Jaj. Várjál! A kurva anyád! Na, nyisd ki, úgyis mindegy most már. Hát te hülye vagy.
Nyisd ki. Frösögön, nyisd ki. A videó végén. Te hülye vagy. Én annyit szeretnék kérni, srácok, hogy ne legyetek olyan berögzött humorérzékkel most. Voltam Ez egy full poén videó volt. Igen. Inkább örüljetek neki, hogy Csak kipróbáltuk ilyet először Magyarországon. És utoljára. És valószínűleg senki más nem fog ilyet csinálni. Mi voltunk olyan hülyék, hogy ezt bevállaltuk. Ezt, ha gondoljátok, díjazzátok egy lájka. És így már lehet, hogy jobb egy fokkal. Találkozunk a következő videóban, ne felejtsétek el Barninál is megnézni a videót. Pacsi nektek, sziasztok! Csá.